moment, my lady. A moment? I doubt you could afford even that much of my time. Branded. My mistake. No, mine. Upon reflection, you don't have the scent of a branded about you. The flowers. Otto always did know how to please me. More than Sid ever did anyway. Do you think you could please me, Clive? You're the dame. Let us leave such impersonal titles to my less preferred clientele. You can call me Isabel. Otto assured me I could trust you. I can trust you, can't I? Ne kedveljük meg a hölgyet, tudjátok. You can trust me, yes, but why would you? Help you? Because that's what we do. Long ago, Sid did me a kindness when no one else would. I have never forgotten that. Without it, I would not be where I am today. And so, I make it a point to do the same whenever possible. Which brings us here. To the final obstacle between you and whatever it is you seek in the holy capital. I fear the guards are not likely to let a masterless bearer pass unmolested. Unless... Unless... Unless, of course, his master deigned to appear. Yes, that will do nicely. But I shall expect a favor in return. Na egyértelmű, hogy valamit tenni kell. What? Clive, she won the tea! Sid mindenkivel kedves. Aha. Nem ez lesz Sid lánya? Tudjuk, hogy Sidnek van egy lánya. Na, most akkor most... el fogja játszani, hogy ő a mesterünk? De előbb elmondja, hogy mit kérünk, vagy mit kér majd cserébe. What the hell are you doing? Tut tut. We cannot have people thinking I tolerate disobedience from my branded. The men who gave me this are no more my masters than you are. But... it's not as if I can hide it. From the moment you acquired it, that brand has done naught but take. But today, it is going to give you exactly what you want. Just play along. Madame, back to the Vale already? But of course, we must make ready to welcome you, my dear. And who might this be? Why, my new escort. The streets aren't safe for a girl, what with all the royalists about. Well, don't work him too hard. Well, that rather depends on you now, doesn't it? I'll see you all at sunset. Oi, hold up. Another fucking branded. Well, you're lucky you're with the dame. Now get out of my sight, filth. Ahogy ezek utálják a hordozókat, az valami... félelmetes. That wasn't so bad. Wasn't so bad. They might have Madame. recognized me. But they didn't. And even if they had, they wouldn't have done anything about it. The gentlemen of the garrison are some of my best customers. We have an arrangement, as do you and I. Now, if you'd care to follow me.
We can speak more at the Vale. Doesn't seem like I have much of a choice. Hát nem. Meg leszel csinálva, Clive. Na. Hol vagyunk? Dragon's Armor, The Vale. Ez egy bolt akar lenni? Na várjatok, srácok. Mint a régi Final Fantasy-ban, amikor a cégértáblákból tudtuk, hogy ez éppen micsoda. Hát erről most épp nem tudom leolvasni, hogy mi akar lenni. Olyan jó sötét. Nem tudunk bemenni? Akkor megnézzük, mi van erre. Erre volt az a... Jó, fele megyek. Itt lesz balra. Hello. Hát... És ott mágiázik a nő, és akkor ő is egy branded, mi? Az hát. De nem értem a világban, hogy alakulhatott ki az, hogy akik erősebbek, mint az átlagemberek, azok lettek a gyűlöltek. Good boy. Jaj, de csóki-móki. Nagy hatalma az, hogy mindenki becsicskul neki, gondolom nem sok bordély lehet a környéken. Nem feltétlenül, vagy hát ő a madame. Tehát ahogy kopaszkutya is írta. Nem olvastál még X-ment? Ó, nem az... na várjál. Erre most hogy tudok normálisan válaszolni? Olvastam, de nem olyan sokat, és most, hogy ezt felhoztad, most már úgy nagyjából értem. Most már oké. Köszi a párhuzamot, így ezt most már így értem. Nem csak úgy vagyok vele, hogy tehát vannak, de ezt az emberek is meg tudják csinálni ezeket a mágiákat, csak kell nekik a kristály. Ugye a hordozóknak meg nem kell hozzá kristály. Igen, tehát ő nem kristállyal csinálja a ruhaszárítást, hanem kézzel, tehát ő egy hordozó. Itt meg folyamatosan jön a víz ugye a kristályból, ezért rohadt folyamatosan a világ. Köszi kopaszkutya, de most tényleg komolyan, ez most nagyon jó ez a párhuzam, mert így már értem. És gondolom az évek múltával, csokobók és mennyi a... Figyelj már, ott egy kék. Nem tudok kimenni. Wow, ott is egy vár. Kicsit előjött belőlem az Elden Ringezhetnék, hogy oda is elmennék, meg oda is, meg oda is, meg oda is. Csak hát ez nem open world. Na tehát gondolom az évszázadok alatt ez csak úgy elfajult ez a gyűlölet, hogy még rosszabb lett. Ó, figyelj, harci díszbe van. Wow. Azt a rohadt. Azért azzal valakinek úgy odavág azzal a páncéllal, annak úgy kinyílik a bordája. Minek kell mágiázni a ruhát, ha a napon úgyis megszárad, hogy gyorsabban száradjon meg? Lehet, hogy a napon megszárad egy nap alatt, de a gazdái azt akarják, hogy egy óra alatt megszáradjon. BDSM csokobó. De egyik most képzeljétek el, ugye volt egy felháborodás ezzel a játékkal kapcsolatban, amiért próbálták bojkottálni, hogy nincsenek benne rasztok. Egyébként van, csak nem olyan látványos, mint ahogy az szokott lenni. Na most képzeljétek, még benne vannak ezek a hordozós cuccok, és akkor még az is benne lenne. Hát az... fú... maga lenne a métej. And if anyone requests her company, tell them she is feeling unwell. Madame, you look stunning. As do you, my dear. Shall I have one of the girls draw a bath? That won't be necessary. Clive, my darling, welcome to the Vale. Jó, hogy a Vale az a kurtizánház. Haj, basszé, nagyon furcsa QTM szekvenciát. Te bárd vagy, nem repet farkú. Ja, bagoly! Júj, de cuki! Ó, bazzeg, de ezt nem tudom miért csinálja mostában egyre több játék. Kicsit is közelebb visszad a kamerát, eltűnik.
Ez a bluetooth-os bagoly, tudjátok, Fater is ilyet akart küldeni Rozáliába, csak aztán nyek. Baldur's Gate 3 eladások is megugrottak, amikor kiderült, hogy lehet szexelni a druidával medve formában is. Júj. Thank you for seeing me through the gates, my lady. I am in your debt. Well, that was the whole point, wasn't it? And I told you, it's Isabel. Whatever wound you so tight, I wonder. It's certainly not Sid's influence. You mentioned a favor. What is it you'd have me do? I don't want to keep my companions waiting. If you mean Sid and the girl, you needn't worry. They have yet to reach the checkpoint. Yes, Otto asked me to help them as well. But to answer your question, I need you to find someone for me. One of my girls. Na, az egyik kurtizán Tatiana has lelépett. been gone for several days now, having left no word of explanation. And I've begun to fear the worst. I feel as if I've spent my whole life searching for people. No, I can't say I'm any good at it. I trust you'll do your best. Oh, and take this. 500 Jill. Seal obtained. Proof of that trust. And hopefully enough to keep prying eyes from looking too closely at that handsome face of yours. Now, I have matters to attend to at the Iron Flagon. If you find anything, ask for me there. Na, Prióba raktuk. Probably start here. Kérdezni kell, kérdezősködni kell. Itt is vannak mellékek. Jaj, de jó nekem. You wear the dame's brooch. Egész szakszerűen fogja a seprűt. Enough to have me look for one of your colleagues. A woman by the name of Tatienne. She's still missing then. Oh, if only I'd comforted A her. madám kimondta a You nevét? saw her before she disappeared. Meg Clive The tudja. day before, she was in tears. Hoppá. She'd lost her comb, a gift from the dame. It wasn't anything fancy, but you could tell it meant the world to her. You see, Tatienne was an orphan, and she looked upon the dame as a mother, as do we all. So she was upset. And I didn't lend her my shoulder. But perhaps someone else did. Tatienne shared a room. Her chambermaid may have seen something. She's over there, sitting by the pond. Thank you. Let's see what her chambermaid can tell us then. Na, ilyen beszélgetős nyomozós feladat? So you're the new escort the girls have been talking about. And you've already been sent off on an errand, eh? Poor boy. You'll be knackered before Ő a your gyilkos. work begins later on tonight. I'm told you share a bedchamber with Tatienne. Did she say anything to you before? Before she went missing. Only that she needed to meet with someone. She did mention a name, but I know exactly who she meant. You do? Lad from the garrison. Annoying little shit. Spent every guil he earned on Tatienne and picked fights with anyone else who tried to buy her time. Followed her around like a lost puppy. Tatienne was flattered at first, but it didn't take long for her to get scared. She thought about saying something. But the dame was so proud of her for how much she was bringing in, and she didn't want to let her down. This man from the garrison. Did you ever see him? Of course I did. He tried to sneak into our room enough times. Slimy sod's got a scar over one eye. Claims he got it in battle. You've been very helpful. Don't let him get away with this. Find him, and you'll find her. Meg kell Man from találnunk. the garrison. Seems a trip to the barracks is in order. Garrison. Mi a franc ez a Garrison? Szia, Anték, hali-hali. I haven't seen Mi you around újság? the Vale of late. Kimondta a nevét, jó? Én nem tudom, az, hogy nekem úgy lemaradt, hogy Tatjánának hívják a csajt, aki eltűnt. Helyőrség, köszönöm szépen, kopaszkutya. Na akkor, és akkor itt kell beszélgetni. Na, álljatok velem szóba, mert különben kard élre hánylak. Ó, ott egy item. To the Vale then.
Ó, bazzeg, oda hogy megyek? Torgál, nem akarod nekem áthozni azt a hülyeséget? Ó, gyere ide, kis kutyám, gyere ide. Get it, boy. Na, kapott egy Scooby snacket. Itt ki tudunk el menni, most nézem. Hehe, enyém az item, enyém a... Pff, kettő, bazz, úristen, ezért két lépés kell sok volt tenni. Leon. Ott fent is, na jó, majd a mellékekre is ránézünk. I'm looking for a man with a scar over his eye. Looking for a man? Does this look like a brothel, Branded? Fuck off. Hold your tongue. He wears the dame's brooch. One word from him and the Vale's doors will be barred to us for good. There's only one man in the garrison with a dodgy eye. His name's Yannick. I haven't seen him around lately, though. On account of him being in war. Yeah, Yannick left a few days back. Said he had dealings with a merchant there. The dame thanks you. Hát There's the igen. last village on the road to Oriflamme. Api, nagy úr. Don't know where I'm headed. Fools there, nigh Ugye, hová tetted a modorodat, haver? Egy rossz szó, és aztán nem mehetünk be többet a kupiba, hát bazzeg. Beszarok. Na, Torgál, gyere ide. Tényleg Torgyánnak foglak You like hívni. that, don't you? Nyáj, de cuki-muki. Valahol máshol van a félszemű emberke. Ott fent kell most kérdezősködni. Kimentem a kapun, kopasz kutya, csak azt a 2 G-lért, amiért kimentem, az nem érte meg. Bart. Greetings. You are one of the dames chosen, I see. Me. I am but a nameless weaver of song, who would warm the hearts of the good folk of this town with such humble cloth as the muse might permit me to make. Ez nem akar énekelni, mint a másik. Hoppá. Clive, tell me you bear good tidings. That remains to be seen. Oh, Tatienne, you could have told me. This Yannick. The soldiers I spoke to believe he's in the village of Moor. According to them, he claimed to have some business with a merchant there. Though that wouldn't explain his continued absence. And you plan on traveling to Moor to ascertain the truth? Isn't that what you want? Oh, it is, but I fear sending you there may cause more harm than good. The people of Moor are rather set in their ways. You'll find they have little love for bearers, and they will not hesitate to report one such as you to the constabulary. There is a man in Moor who owes me a favor. More than one, in fact. His name is Bertrand, and he works at the stables. Tell him I sent you. I shall return as soon as I find something. Az istál csokobóban van egy csávó, aki szívességgel tartozik Isabelnek, úgyhogy őt kell majd megtalálnunk. Bertrand was a loyal patron of the Vale, until his appetite exceeded his means. Now he is loyal to me. Szia, Antik, hali. Jó van. Na egyébként a régi Final Fantasy-ben ugyanez volt, egyik helyről a másikra futni, stb. Csak nem volt kijelölve, hogy kihez kell oda menni. De szerintem ezt ki lehetne kapcsolni egyébként, és hogyha én streamen kívül játszanám, én ezt kikapcsolnám, hogy mutassa, hogy kihez kell oda menni, mert az, hogy megtaláld az illetőt, szerintem az egy plusz nem is az a kihívás, vagy plusz élmény. Nagyjából úgy, hogy az Elden Ringbe is, vagy a Demon's Souls-okba is. Hello? The Dame may have given you leave to walk freely about Northridge, but one step outside these walls, and you're just another branded, with a target on his back. De nekem akkor is oda kell mennem, úgyhogy szava. Oriflamme. How many bearers suffer to keep your granaries full? Igen, az ott a főváros. Hú, nem túlságosan pozitív a muzsika.
enough for today, Branded. Kár, hogy a háttérben lévő állatok azok így plusz idő, mint a fesztrebel mellőző. Igen, de így meg van, hogy oké, most menjek oda, akkor oda megyek, de a megtalálásnak az élménye azért az egy kicsikét más. Hát de most vald be, kopaszkutya, hogy azért nem sokat kopna mondjuk egy Souls játék, hogyha hasonlóképpen jelölni, hogy éppen hova kell menned a következő küldetéssel, meg ugyanúgy lennének ilyen jól látható. Ó, bazzeg. Nem lehetne a skate hordozó. Na ez a baj. These NPC-k. Az a hegy egy kristály, várja közben. Lehet, hogy az az anyakristály egyébként, amiből kibányásszák ezeket a kis kristályokat, amiket használnak az emberek. Lizett. Ha jól látom, ő nem hordozó. Had another branded drop in the field yesterday. How do they expect us to finish the harvest when the ones the capital sends us are already half stone? Na. If the people of Moor are as intolerant as Isabel says, it's no wonder the Empire never sent my unit here. Na, a kis csaj azt tudja, hogy nem hordozó, meg követ használ. Let me try. Come on, give it back. If my dad finds out, he'll clobber me. Apa meg tudja, ki kloppol. Oi, don't touch anything. Ugyanúgy Gaia Blade. Semmi értelmes. A főváros az biztos, hogy valamilyen szinten el fog pusztulni valószínűleg. Hát csak a főváros védi egy rohadt Bahamut. Az egyik legerősebb Icon elvileg. Ja, jobban. Itt kéne keresni. Istá Csokobó. Nem istálló, istá Csokobó. Megvan a csávó. Jaj, nézd már. Baby Csokobó? Nincs Baby Csokobó? Melyik Final Fantasy-ben volt Baby Csokobó? Azt hiszem a Final Fantasy 15-ben. Ott volt egy ilyen nem rezervátum, egy ilyen Csokobó istálló, és ott azt hiszem volt egy ilyen kis... nagyon cuki volt. Are you Bertrand? The dame sent me. Sounds about right. Only time I hear from her is when she wants something. Well, go on then. What is it? One of her courtesans has gone missing, and I need to find her. A soldier who may have information on her whereabouts is rumored to have come here to meet with a trader. Many traders stop to peddle their wares on their way to the capital, but only one's been seen quarreling with a soldier. Is he still here? The trader? Oh, yeah. Stubborn sod stood his ground till the soldier got tired of shouting, from what I hear. If you seek him out, keep your head down. Fact is, folks round here would sooner hang a branded than help him. And that's even with the dame's brooch for protection. Understood. Most Csokobó vagy csókoló? Csokobó! Na, azt a... Ő az a kereskedő... Vagy mi? Igen, tehát ő az a kereskedő, akivel a katona elvileg le akart paktálni. What's this? A branded? Where's your master? Must I call for a constable? I come to you from Northreach, at the behest of the dame. Perhaps you've heard of her. Why, of course I have. I am the good lady's servant. What is it that she requires? Na, megtudta, hogy nek a üzenetét hozzuk, egyből becsicskult. A soldier with a scar over his eye. Yes, that's right. He had a comb which he claimed was an antique. Said he wanted to trade it for a newer one. But old though it was, an antique it most certainly was not, as I told him.
Nevertheless, he insisted that it was of great value and was quite vehement about my appraisal. I stood firm, however, and for all his bluster, he still purchased a new comb, albeit an inexpensive one. And do you know where he went after that? My customers aren't usually in the habit of telling me whither they are bound, but as it happens, this one did. Yonder ruins, strange as it may sound. My thanks. Not at all. I would do anything for the dame. Anything. Valamit tudhat a csaj. Won't you? That I was helpful. Meg a lányai. Most helpful. As I told you, the soldier made no secret of his destination. He said the ruins were the perfect place for him to ask his beloved Dausabel for her hand in marriage. Ja, össze akar házasodni a kurtizánnal. Hát van az a közmondás, hogy kurvából lesz a legjobb feleség, már elnézést, bocsánat, de... Futi. Ott van valami. It smells of death here, Torgal. Aha. Wolves. We can't let them get any closer to the village. There, boy! Az éges, még mindig nem halt. That's it. Sick of Torgal. Over here. Sick of Torgal. Get him. Get him. Szegény leseesik, hallod. De úgy kapja. És mindig nem osztottam el a pontjaimat. Az igen. És nem jött be a levegőből, hallod. Úgy. Ezt felrúgtuk. Jaj, de hülye. Ki mondta a csúnya szót, ki használja manapság a feleség kifejezést. Olyan tik, jaj. Ó, és meghaltak mind a ketten? Banyek. Bodies. A man and a woman. Well, the wolves have been busy. But the blood is long dry. Hoppá. So it is you, Tatienne. If that's true, then the body next to hers will be Yannick's. The girl Yannick went off to see every night. He said her name was Tatienne. You. Did you follow me? Now, why would I do that? Unless you think I'd have good reason to. But no. I was sent to find Yannick. By the looks of things, I have. We both found who we were searching for. Nah, he was a jealous sod. Couldn't stand the thought of his woman with someone else. Then one day he sees her with a new comb. Thinks she's got herself a new gallant. Tells the garrison he's going to find the man and kill him. We know it's all talk, but then he disappears off to Moor for some dealings and doesn't come back. If you mean this comb, it was a gift from the dame.
If only Yannick had bothered to ask, eh? He might not be rotting on a hill. I think he meant to ask her something else. He stole the old comb and bought her a new one in the hope they'd wed. Wed? Where would they have gone? Certainly not back to Northreach with a dame waiting. And we all know what happens to deserters. Tell the dame I'm sorry for her loss. When the lads come to collect Yannick's body, I'll see that Tatienne is delivered to the Vale. Is that wise? Oh, there won't be any covering up this mess. The most we can hope for is that the dame doesn't hold it against us. Speaking of which, I saw her in Moor just now. Could you tell her what happened? Might sound better coming from you. I need to tell Isabel. Perhaps the comb will give her something to remember Tatienne by. Mi az a kamb? Azt nem tudom, de azt rájöttem, hogy mégse. De itt mondott egy olyat Clive, az, hogy a vér már rég megszáradt. Ja, a fésű. Köszönöm. Azt hittem az a brush. Vagy az a kefe? Nem, az a kefe. Toothbrush, fogkefe. Jó, oké, köszi. Na, nem kell visszamennünk nagyon-nagyon, mert mondta, hogy a... Ja, hülye vagyok, a izéhez kell visszajönni. A lovászhoz, csokobóvászhoz. Nem, itt nem, akkor jól értettem. Of course you could, had it not been personal. You are still in one piece, I see. You will be pleased to hear that your companions have arrived. They said they would meet you at a little chapel to the east of here. Thank you, but you needn't have come all this way just to tell me. I was on my way to see you. You found her then? Jaj. Csajból már csak a combja maradt. I see. My dear Tatienne. It is by no means uncommon for a client to fall for a courtesan. Especially a client who's young and far from home. But rarely do such tales have happy endings. I found this with Tatienne. I believe it was yours. Thank you for returning it. I shall see that it has a place on her pyre. Hát nem volt egy vidám kimenetelő sztori. Jézusom, 2000 skill pointunk van. Ó, és kapok még egy csomót szerintem. I should go. Before you do, I have one last gift. A token of my thanks. Wow. The Vale counts among its patrons several high-ranking officers of the Imperial Army. According to one of the looser-tongued gentlemen, it would appear that the legions are planning to march south. Or to mention the same thing. But did he mention that it was all of the legions? This is no mere skirmish. Were I to guess, I'd say the Emperor planned to abandon the capital. But that couldn't possibly be true now, could it? Take care, Clive. I will. And thank you again. Igen, arról láttuk az átvezetőt, amikor a császár megmondta, hogy terjeszkedni akar délre. Hát jön a mélytej. És az előbb-utóbb elér minden területet, de hát amíg használják a mágiát, addig ez nem fog helyre jönni. Na. Nyáj, de kis cuki. Jó, na most akkor osszunk már szét a pontokból valamit, mert
Na. Ja, és ugye most már Ifrit van itt középen. Mi ez? Ja, ez az átváltozásnak az ideje. Nem, az engem annyira nem érdekel, de más meg nem nagyon tudok költeni. Wow. Az, hogy pont nem látjátok, na várja. Az igen. Az aranyos. Itt még ilyen kis tűzizé manók veszik körbe Clive-ot, amik ugye sértik az ellenfelet. Ugye itt van a Főnixnek a cuccai. Azonban megvetnék mindent. Sőt, lehet rá is megyek. Várjál valahogy ezt miért nem tudom kifejleszteni? Ja, mert ezt meg kell tanulni előbb. Aha. Na jó, nézzük meg, mert kíváncsi vagyok. És még ezt lehet, hát a jó anyád azt, tehát ezt még lehet upgrade-elni. Zseniális. És akkor ezt is lehet még tovább upgrade-elni. És ez a Meisterrel van, tehát ezt nem lehet tovább. Jó, 500 az melyik? Ezt nem használjuk, úgyhogy azt hagyjuk. Garuda, te mi vagy? Wow. Hát ez annyira nem mozgat. Az igen. Ez a Twister Maker. Szerintem én ezeket kifejlesztem. Legyenek meg. Aztán majd fejleszgetünk, és maradt még 300. Hát ezt így buktam el, mert többet már nem tudok. Illetve ezt még megvehetném, de minek? Jó. Itt a területet mélytejben mélyik. Jézus.